Minden beállítva. Kezdtünk. Hello megint. Volt, ez nekik nyilván nem tűnt fel, akik követik a csatornát aktívan, de volt a felvételek között 2 hét kihagyás. A felvételés között valószínűleg nem lesz, legalábbis nagyon remélem, hogy nem fogom elkövetni ezt a hibát, vagyis hogy nem leszek lusta. Ez a lényeg. Én mindig nem szoktam meg, hogy így furcsán néznek rám az emberek. Direkt nem forgalmas utókat választottam, de most ennyi idő alatt elgyalogoltam a villamosig, szóval most egy picit kavényelzni fogunk cikcakban össze-vissza. Amit ez alatt a felvétel alatt akarok tanulni, javítani. Hogy egyrészt nem követelem azt a hibát, hogy a közel vannak, halkabban beszélek, ez nyilván logikus. Másrészt a kamerában nézek. És megpróbálok nem autók mellett mászkálni. Ezért fogunk most össze-vissza menni. Mert próbálom elkerülni a forgalmasabb utakat. De lehet, hogy beeszközölök majd egy gyorsabb térképes rajzot. De mindezképpen nagyon... Ne nézek folyton a képernyőre, most lecsukom. Tadá, sokkal jobb. Ez egy viszonylag forgalmas út, mindegy. Ja, megpróbálom nagyjából így viszintesen tartani a kamerát, csak elég nehéz volt. Mondjuk tudom váltogatni a kezemet, ha. Csak ez így kevésbé biztonságos, mindegy. Ja, nem kellene feltétlenül elkapni. Na, de az oka annak, hogy volt egy ilyen 2 éves kimaradás. Tök jó, itt nem autók vannak, hanem kutyák. Szóval az oka annak, hogy volt ez a 2 éves kimaradás, az annyi, hogy egy üvegre esett a bal lábamra és eltört rajta. Ennek következtében hát lett rajta egy nagyon nagy seb. Van rajta több kisebb karcolás is, de az nem lényeges. De lett rajta több, vagy nem. Szóval lett rajta egy nagyobb seb. És ez eléggé meggátolta a normális gyaloglásban. Most már teljesen jól megy, legalábbis azt fogom letesztelni, hogy ezt a 4 órát végig tudom beszélni. Nem néztem meg, hogy nem biztos 4 óra, nem néztem meg, hogy hány percről kezdtem, de nagyjából egy 5 percet beszélhetek. Persze nem nincsen, mindegy. Igen, szóval ezért nem került fel a csatornára hamarabb egy videó. Nem hamarabb, de hamarabb igazából azért töltöttem azt fel, mert éppen nem volt vágva a lábam, és sem tudtam sok mindent csinálni. Igen, most kezdett cseréltem. Szóval most kezdett cseréltem, az lehet, hogy feltűnt. Remélem nem nagyon nyomogatom a zoomot. Most csak megnéztem, hogy veszel a kamera. Na, de amúgy igen vesz. De ti ezt nyilván tudjátok. Szóval volt ez a kimaradás. És ha már a YouTube-nál vagyunk, van az első videóm. Azt, ha még most, amikor ezt feltöltöm, akkor valószínűleg azt az első vlog videómat. Ennek a videónak a végén lesz egy link hozzá. Eléggé szaggat. Ez egy apró renderhiba, amit nem vettem észre. Meg tudom mondani, fel lesz töltve rendesen. Majd sokára, nem jó ez egy kézbrátok, de ezt lent fogom tartani a kamerát. Most srácok, vagyis hogy ezt a részt most megpróbáljuk. Elnézést, megnyomtam a zoomot. Szóval ezt a részt most megpróbálom így végigvenni.
aztán majd meglátjuk, mi lesz. De igen, YouTube. Szóval szakadt az a videóm. És ez azért nem lett letörölve, meg semmi, nem lett privátba rakva, ilyesmi. Mert a YouTube egyszerűen nem engedte, hogy hozzányúljak. Tényleg semmit nem tudtam rajta változtatni. Viszont most szerdán megnéztem, és most már tudom. Szóval ez nem lesz letörölve. Úgy döntöttem, mert hát megbecsülöm a saját munkámat. Viszont fel lesz töltve helyette egy másik, ez pedig nem listázottban lesz rakva, és a ugyannan feltöltöttnek a végén lesz egy link az eredetire. Akárki vissza akarná nézni a vlogjaimat, bár szóval nem sokan akarják, és hogy teljesen őszintén legyek, szerintem visszanézni egy vlogot nagyon visszamenőleg már nem is érdemes, 1-2 hétre persze még igen. Viszont annál vissza már nem nagyon, mert úgyis igazából az aktuális dolgot próbálom elmondani. Meleg van. És igen, most hosszúnadrágban vagyok, és jobb idő van, mint amikor az előzőt vettem fel, amikor rövidnadrágban voltam. Logic. Igen, ez a videó probléma, szóval megoldódik, fel lesz töltve a jó verzió is. De az majd csak valószínűleg azután, hogy ezt a videót feltöltöttem és megvágtam. Ja, igazából ennyi. Még tudom, hogy akartam beszélni valamiről. Ja, igen. Elkezdtem írni egy blogot is. Ugye arra, hogy csak az egy vlog, mert vlog, videólog. Ezt nagyon hasonlatosan visszafejtettük. A blog pedig olyan, amit írsz, nem tudom, hogy mire van a B, ezt meg is kérdezte az egyik osztálytársam, és fogalmam nincs. Ja. Szóval azt is elkezdtem írni, ezt is lehet követni. Azt mondtam, hogy nem fogok kötéseket írni, ahhoz képest ma is írtam. Mert nem voltam testi órán, és inkább mentem blogot írni. Blogot. Majdnem ugyanaz. Csak nem. Igen, ez így ennyi. Ja, és lenne egy nagyon nagy kérésem. Amiket láttok, ilyen 3D-s alakzatok, meg a videó végén megint elnyomtam a zoomot. Szóval, amit láttuk a videó végén, ilyen gombok, hogy következő, meg a nagy logóm. Ezeket én animáltam. Ki gondolta volna. És tudom, hogy kéne alapvetően ilyen nem sorozatokat, de képregényeket rajzolni. Csak lusta vagyok neki állni. Úgyhogy ha tud ajánlani valaki egy olyan programot, ami könnyen beszerezhető, és lehet vele valami képregényeket rajzolgatni, azzal nagyon sokat tudna segíteni, ugyanis ezt is akarom. Ez az az út, ahol múlt parsétáltunk. Mindjárt elmegyek volna. Messze még a vége. Na de. Még tudom, hogy akartam beszélni valamiről. Csak elfelejtettem. Ciki. Nem baj. Most is sétálgatunk, és semmi eszembe jut, ezt elmondom. Jaj! Persze, nagyon fontos. Az az emberke, akit letó videózik, mint én, és nagyon jó barátom. Beszéltem róla az előző videóban, és ki is volt Mikkel a csatornája. Mert én ilyen jó fej vagyok. Viccelek. Mert tényleg jó fej vagyok, meg tényleg kért Mikkel a csatornája. Mindegy. Szóval én most rosszul van, és lehet, hogy amire ezt a videót nézi, addigra már jó is lesz. De ez aztán is jobbulás neki, nem mint ha nem mondanám el napi 6-szor neki, hogy jobbulás, de most sem mondom neki, hogy jobbulást. Ja. Na, akkor beszélgessünk ki egy picit a szokásokról. Péntek van. A vlogokat valószínűleg péntekenként fogom felvenni. Bár ezt eddig is így terveztem, csak most mondom el. Szóval ezeket péntekenként tervezem felvenni. Igen. Ma pénteken egyébként el kéne mennem a biciklimet szervizbe, mert hogy az első kereke defektes lett. Én alapvetően sokat bringázom, de
az kikerülhetetlen sajnos. Szóval már nyilván azért lett defektes, mert túl sokat bringázom, mindegy. Én nem bringázom túl sokat, annyira nem is sokat, mindegy. Túl sokat mondom, hogy mindegy. Most így készítettem magamban egy listát, hogy minket kell javítani így videózási képességeken, például, hogy a kamerában nézzek, tehát ne a képernyőjére, hanem magába a kis lencsébe. Vagy hát a PVA felszín, nem tudom, hogy én ehhez elvileg értek. Igen, tehát ez lesz az első, amin fejleszteni akarok. Ezt csinálom most is. A másik az, hogy érthetőben beszéljek. Ne foglalkozzak az ilyen random járókerekkel, miért lesz egy... Nem tudom, miért zavarnak ennyire az emberek, még csak így elsétálnak mellettem, de nagyon irritálnak. Nem tudom miért, nem velük van bajom. Egyszerűen az zavar, hogy azt nézzük, hogy egy random kamerából beszélek. Nyilván vlogolok, ez egy elég ismert dolog azért. Annak ellenére is nem sokan csinálják. Most rá fogok nézni a képernyőre. Így 10 percet veszek nagyjából. Tehát még nagyjából egy 5 percet fogok beszélni, aztán végigkelek titeket. Ez most egy nagyon összeszedetlen videó lett, pedig direkt még magamban persze, de fel is írtam, hogy mikről szeretnék beszélni. Na, ezen is javítanom kell meg például, hogy érthetőben beszéljek. Egyébként azon gondolkoztam, hogy beszerzek valami kis csiptethető mikrofont. Azért, hogy jó szarok lehetnek a fényhatások. Azért, hogy az ilyen esetleges autók, amik elmennek mellettem, se nagyon zavarják meg a videó mellett. Mert ha rám van kötve egy jó minőségű mikrofon, akkor meg kevés piakat ezek. Én nem beszélem, ezeket írjátok. Meglátjuk, hogy egy év múlva mennyit fogok javulni. Szóval ha rám van kötve egy jó minőségű mikrofon, akkor az csak engem hallanátok, az autókat meg nem. És ez egy kifejezetten pozitív dolog, mert nem kéne folyton megállnom, bár most nem kell megállnom szerencsére. Mert nincsenek autók, csak emberek meg kutyák. Mindegy. Mindjárt otthon is vagyok, tök jó. Amiről még beszélni akartam, elkezdtem a szokásokról beszélni itt pénteken, de ezt nem fejeztem be. Szóval van ez a 3 ember, akikkel nagyon jó vagyok, túl sokat emlegetem őket, de nem van, szegények csukolhatnak. Értelmes szó volt. You heard it first. Szóval nagyon sokat csukolnak mostanság miattam. Valószínűleg őket ilyen vagyok. Ezeket a részeket lehet, hogy kivágom, de lehet, hogy mégsem. De szóval velük szoktam így péntekenként játszani. Ez az, amiről beszéltem múltkor. És ha megnézzetek az intrómat, hogy fogok csinálni egy outrót is, meg intróm van, outróm nincs. És ez azért emiatt egy picit hiányérzetem van, bár tudom, hogy egy is lényeges, de ez van. Szóval megnézzetek az intrómat, akkor a végén bejön egy vörös felirattal, hogy My Team. Ez nagyon jól hangzik, és általán a Jackster. A My Team, mint azt irattalálni a teamből. Egy ilyen kis csoport, haveri társaság, baráti kör. Maradjunk a baráti körnél, ez hangzik a legjobban. Ez így 4-ünkből áll. Tehát én vagyok, MT, Axter, így hagyjuk magunkat, és ez azért fontos csak, mert mindenhol így csapatként kell feltüntetni magunkat, ott ezt mondjuk. Tehát az azért van ott, hogyha valaki esetleg kérdezni. Ugyanígy haverom, aki videózik. Lassan meg akarom nevesíteni, csak az a gond, hogy nem akarom kimondani a nevét. Majd ha ő beleegyezik, hogy kimondja a nevét, akkor elmondom a nevét. De ha megnézték a csatornáját, ő vagy Slim 00 fog. Ezt most én nem tudom megnevezni. Mert úgy írja a nevét, hogy ott van ez a 2 0, de nem tudom, hogy ejteni is kéne hozzá, de szerintem ezt még ő se tudja. Miért tudom, hogy nézi, ezt leírhatnád most ide alulra. És én nem tudom, hogy te majd nézted. Mind Games. Szóval van ő. Van egy haverunk, akinek majd lesz egy jobb gépe, és akkor
spoiler alert. Igen, ő crispy. Igen, ha például megnéztek egy KFC-s, azt hiszem longer, talán a borítóját, azon is az majd crispy. Oh. De semmi összefüggés nincs egyébként. Ez csak egy érdekesség volt. Igen, nagyjából ennyit, amit itt szerintem el akartam most nézni. És sajnos nem nagyon jutnak eszembe a dolgok, sajnálom, ez most egy nagyon összeszedőtlen videó lett. És tehát, hogy a mikrofon is sark volt, akkor én megölöm magam. Ezt mindjárt teszteljük, de majd visszanézzük a videót. Ha túl halk lett, akkor hazamegyek, lerakom a cuccomat, és újra lejövök felvenni a dolgot. Ez nálam így működik. Amúgy tök gyorsan telik az idő, ha így beszélek tényleg. Szeretlek titeket. Nem tudom, hogy ti mennyire szerettek engem, de hát így jártatok. Ezt a részt most nem tudom, hogy kivágjam, nem vágom ki. Ja igen, egyik, nem jó egyiknek szól az a színfalon emberke. Mert look at you. Javasolta, hogy vágjam meg a vlogokat, tehát hogy mikor így nem beszélek, csak gondolkozok, hogy mit mondjak, azokat a részeket vágjam ki, és ebben teljesen igazán van, professzionálisan szeretném. Szóval professzionálisan szeretném csinálni, akkor ezt tényleg így kéne. Viszont ugye már most szeretném azt is gyakorolni, hogy folyamatosabban tudjak beszélni. Most egyébként ez kifejezetten jól megy jelen pillanatban, de mindjárt meg fogok megfedni. Látjátok? És ha így vágítosnám a videókat, akkor igazából nem lenne meg az a késztetés, hogy ezt gyakoroljam. És elnézést kérek az ilyen felesleges időhúzásokért, hogy nem beszélek 10 másodpercen keresztül akár. Attól. Igen. Szóval akár 10 másodpercen keresztül is nem beszélek, de ez így fog maradni. Ez így fog maradni addig, amíg meg nem tanulok beszélni. Az nekem is sokkal jobb lesz, és nektek is egyébként lehet, hogy ezből azt következtetni, hogy rövidebbek lesznek a vlogok, de cserébe lesz mindenféle kis időkitöltő videó, nem a vloggal együtt külön feltöltök. Hát, hogyha most azzal megyek, ezzel is fogom kezdeni, de én nem elviszem a biciklimet a szervizbe. De utána lehet, hogy ilyen elkezdem, vagy nem. És meglepja, hogy mi lesz ez. Percen nem még senki nem tudja. Hát, szerintem ennyi volt a mai program. A blogomat, meg ilyeneket nyugodtan meg lehet nézni, de nem írok oda sokat, nem fontos. De azért önreklám az kell. Szóval ennyi voltam mára. Hello mindenki!